Jelen előadásomban nem fogok beszélni semmiről. Köszönöm a figyelmet, viszlát! Jut eszembe, a világ mindenségről is akartam beszélni. Arról akartam beszélni, hogy hogyan kaphatjuk meg a világ mindenséget a semmiből. Még mielőtt azonban erre a kérdésre rátérnék, hadd szálljak 10 másodpercet a következő gondolatra. Elgondolkoztatok-e valaha is azon, hogy akkor, amikor ez a kérdés felmerül bennetek, fizikusok akartatok lenni? Ugyanis a fizika az, ami az ilyen mindent átfogó kérdésekre próbál választ adni. Visszatérve az eredeti dologra. Szóval van ez a semmi, ugye? Mi is ez a semmi? A 16. században, hogyha vettem egy dobozt, amiből kipakoltam minden benne lévő objektumot, akkor ami a dobozban maradt, az a semmi volt. Aztán a kutatók rájöttek, hogy a levegő az egyfajta anyag, és innentől fogva ugyanabban a dobozban már nem semmi volt, hanem tele volt oxigénnel, nitrogénnel és egyéb gázokkal. Megváltozott tehát a semmi definíciója. Oké, hogyha a levegő problémát okoz, hát rakjuk ki a dobozunkat a világűrbe. Kiderül, hogy azért a világűrbe is kaphatunk egy-egy részecskét, úgyhogy ha netán a dobozunkba kerülne egy részecske, hát vegyük ki azt is gondolatban. Végre eljutottunk arra a szintre, amit a mai képpel, ha nagyon akarunk, akkor hívhatunk semminek. Ez a tökéletes vákuum. És a vákuumról kiderül aztán, hogy ez a kvantummechanikának az alapállapota. Kvantum mi? Ez valami mosópor? Nem. A kvantummechanika a fizikának az az ága, ami a nagyon kicsi dolgokkal foglalkozik. És itt bizony őrült dolgok történnek. Képzeljétek el, hogy nagyon rövid időre részecskék, illetve antirészecskék, ellenkező töltésű részecskék tudnak létrejönni, amelyek aztán mozognak, és amikor találkoznak, elpusztítják egymást, vagy újból létrejönnek, és újból mozognak, és ez így megy tovább. Nem létezik tehát az a fogalom, hogy semmi. A vákuum az egy folyamatosan fortyogó, üres fazék. És ez a legtermészetesebb állapota. Innentől fog már csak egyetlen gondolati lépés hiányzik, ennek az átvitt értelembe vett fazekamnak a méretét kell megnöveljem az univerzum méretére, és már meg is kaptam a világmindenséget. De hogy mindez hogyan történik pontosan, hát az ilyeneket tanulmányozzuk mi a CERN-be, és hogyha érdekel, akkor csatlakozzatok hozzánk, hogy együtt jöjjünk rá a világmindenség nagy kérdéseire. Köszönöm a figyelmet!